szép, de még soha nem így voltam kifestve Zoldi. Köszönöm. Úristen. Tényleg nagyon örülök, csak ez most ilyen új. Ott is megnézhetem a nort? Más, de ez nagyon jó, de ilyen a szememnek is más formája van. Nagyon tetszik, tényleg. Nem tudom, hogy így belőlem ezt lehet így kiízélni, hozni. Tehát ez most van? Jó, tetszik, szóval csináltok szépen. És mi az, ami a legjobban tetszett? Így most az egész napon. Hát, hogy így, nem tudom, nagyon szeretlek így. És ugye, hogy nem tudtam, hogy mi van rá, mert én egyáltalán nem voltam erre fölkészülve, hogy ilyen extra kinézek, de nekem nagyon tetszik. Nagyon különleges, kicsit nehéz, de látszok mindig soha.